Mr. Dana lede mindenkinek, Mr. Danaról beszélünk, szakállas mint Kratos. Nevetése messze száll, mindenkihez elhatol. Fortnite-hoz gurítja, streamelésnél csúcs. Pókember szívében a hősök közt lépkedünk, fut. Bejönnek a skinek, inventory full. Győzelmi tánc, a chatben mindenki cool. A játék közben szabadul az adrenalint. Mr. Dana vezet, nincs ellenfél, ki lenyomja, mint kilinc. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Pókemberes pózban, websling és bounce. Villámként pattog a falakon out. Mindig új stratégiák, újabb trükk. A stream közönsége mindent imád, nincs szünet, csak följebb lépünk. Számítógép előtt nem csak egy gamer, egy közösség vezére, inspirációs fényter. Fortnite, történetek minden szárnyal. Mr. Dana hangja, a chaten nincs párja. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Na hello, sziasztok! Szia Peti, Mizu is, hogy vagy? Te jó szagú ég. Felolvasom, mert nem írja ki mert nem chat üzenetnek veszi. Az egy hónapja ide keveredtem, és aztán az a legjobb dolga volt, amit hozzá is itt köszönöm, hogy vagy, köszönöm, hogy feladtál a mindennapokat, személyiségedel és humorodnak. Köszönöm szépen Zsola a kedves szavakat, és köszönöm szépen már a 11. hónapot. Azt a kurva. Köszi támogatást. Mizu is, hogy vagy? Na, elvenek közben. Ez is megvan. Ment. Volt a fodrásznál? Az igen. Itt minden oké, és végre péntek, mai napnak is vége. Már csak pihi. Felett sütni, mert volna külkezdeni dínom. I see. Szia Sky! Kellemes ötlen Mizu is, milyen volt a meló? Hogy bírtad? Megint volt fasza. Na, egészségedre mi jót tettél, mi volt a kaja? Végre hétvége? Szabad a hétvégét? Sky, remélem. Ja. Na, közben pedig innen is köszönöm az Alki Shopnak.
Ugyanis rajtuk keresztül kaptam meg az új FNAF játékot, amit elkezdünk ma kijátszani. És sokan dicsérek, egész pozitív lett a fogadtatása, ahogy elnéztem. Szóval kíváncsi leszek. Igen, szóval helyes. De hangokon állítok. Elfogadok mindent is. Oké, villogó fények, hangozzajuk, jumpscare. Find is the secret of the mimic. Press any button. A fényerőt az... Nem tudom, hogy lenne jó nektek is. Így jó ezen, nem? 86%. De a maxos, de szerintem így pont látni mindent. Kösz. Ja. Apply. Okay. Auto save. Rögtön ott egy yellow rabbit figura. Tomás, köszönöm szépen a követésed, hello mi újság. Nézzük a beállításokat. Oké, nem erre voltam gondolni. Fika. Ja, color benefit filter, és oké. Hát nyilván ebből veszünk lejjebb. Így jónak tűnik. Egy jumpscare hangot is lehet venni külön. Oké. Security, ha jól írod? Igen, jól írod. Azt én annól elkezdtem, de legyen nagy felirat, hogy mindenki tudja olvasni. Aki telefonon van, az is. Mit akartam? Ja igen, a security-t azt én elkezdtem, nem játszottam, majd szerintem megint neki futok. Valamikor. És ezt így elment a teremben. A nagy felirat hang így 66%-ként szerintem ez így jobb. Ezt lehet, hogy még majd állítatok rajta, és majd szóltok, hogy jó. New game. Arnold, hey buddy, this is Dispatch with Fazbear Entertainment. How are you feeling? Well, since you asked, I just finished a 36-hour shift, and I'm struggling to stay awake. Frankly, I tried to tell my manager that I can't work like this anymore. Awesome to hear. Well, listen, we need you to take one more shift for us, since you're our closest technician in the area. És valami mémelték is, volt, hogy egy I can barely siket keep my eyes ember open. nézett egy horror filmet, és akkor hirtelen csontváz megjelent, de ugye hang nélkül, majd oda volt felirat, hogy jumpscare, és akkor Tehát igen, valószínűleg a hang is valóban hozzájárul. What? No, I'm doing it because you guys keep threatening to dock my pay and repo my truck. I love that enthusiasm. So anyway, this will be a piece of cake. We had this contractor named Edwin Murray. He was developing some tech for us, but he's gone quiet. As per his contract, everything he's been working on for us is now legally ours, so we're sending you in to get it. Our motion sensors indicate that someone is still inside the building, moving around, although the signal's a bit erratic, but we don't expect any kind of confrontation. We'll follow up with more instructions soon. For now, just follow these directions and find your way into that building. I hate you. Zresztą az ott van. Amazing. Thanks for being a part of the Fazbear team. Dispatch out. Fazbear team, az jó. I just pulled up. Good job. Doesn't look like anyone's here. I'm sure you're right. Those motion sensors never tell the truth. Okay. Well,
how am I supposed to get in? To access the building, you've been provided with a data diver tool. Look around you. Data dive. Kind of looks like a walkie-talkie with two Olyan prongs szkén, hogy sticking out of the top. walkie-talkie. It should be in Na, the tudok van. mozogni, oké. Richie slipped it in your toolbox during the last job, just in case. Mint a 30 FPS-re lennénk blokkolva. Olyan érzésem van. Jó, mindegy. Legyen így. Ez lesz az valószínű. Good job. Well done. That data diver is your master key to the MCM facility. Do not lose it. Now get in there Okay. and retrieve our property. Over and out. Tudom használni? Nem tudom használni. Más esetleg? Csak azt viszem? Oké. Igen. Ja, oké. Ó! Az igen, na, hogy azt a kis lépést meg kell tennünk, inkább kaptunk egy ilyen kis rampát. Oké. Csak úgy tudunk visszamenni a kocsiba, ha legugolunk. Most csak ugolva tudunk menni a kocsiba. Erről már is eltöltöm a játékot. Oké. The MCM facility is temporarily closed. For all deliveries and work inquiries, the client and deliveries entrance is located around the side Ja, of ez the ilyen... building. Custom jelenetet, vagy custom, kosztüm. Tehát ilyen ruhás dolog, ilyen jelmez. Tehát, várjál, hogy veszem elő a data genyót? Vagy nem azzal kell itt? Gondolom nem. Gondolom nem itt megyünk be. Jó. Okay. Mi le? Hm? Ja, oda igen. Ja. Rendben. Erre rájöttünk, mert csak így jöttem vissza, így fértem vissza a kocsiba. Clean OPEC. Welcome, potential buyers, to Edwin Murray's Costume Manor, the leading powerhouse in costume entertainment and carnival game technologies. Woo! Come in and see what Murray's can do for your carnival, amusement park, midway, or fun fair. This client tour will show you just what I'm capable of. Get ready to be amazed. Don't forget, every one of my creations are available for purchase or lease. Be yourself, ez amit néztem. Be yourself. Meg elefánt. Ciel a Mizu is, hogy vagytok? Aga. Cica. Welcome! Mr. Half. The show's just begun. There's so much to be done. You want to be here to stay. It's a one-of-a-kind fantasy workshop where you'll quite Köszönjük, simply Jola. be amazed.
helpful. Itt miért nem látom? Nagyon parállam. Oh. Jó, oké. Vége a bulinak. Engedj át? Létszi? Engedj át? Nem engedett. Vissza? Oké. Akkor van egy négyzetes. Oda tudok menni? Oké. Polipot behúztam, így ide férek. Most kell a tool. Plip. Oké, remélem menekülés közben nem lesz ilyesmi. Ott a kutyus, azon elharcolt kutyus. Button fresh, what does it mean? Freddy's Bear Family Dinner. Elephant? See elephant? És van egy ajtó. Szétnézek erre. Vagy menjek oda. Hogy tudom átváltani arra, tehát hogy... Valahogy át tudom váltani, hogy nekem az a... pöcök legyen. Ó, értem! De azt mondja, ezt kell... Izé, tehát hogy ezt meg kell szerezzem majd valahogy így... Várjál. Igen. No, mail? És mi volt a mailbe? Ez volt a mailbe? Nem. Hálókon kell, sejtettem így, hogy... Hú, ezek magukba is parán néznek ki. Fasza. Egyik pisztoly, mint a másik. Ilyen nem sincs. Ajándék? Kalap. Roxy. Rexy kalap. Tessék kalap. Kalap. Ez mit csinálják ezzel a kalappal? Kalap. Plip. Tetszik a hangja. Van egy kalap. Hedgehog. Hogy ez sün akar lenni? Nem jöttem volna rá, hogy sün. Kalap. Szekrény. Ó, hell nah. Ezt az Outlastba is utáltam, bázzeg. Pulykálni kell majd. No way. Hey, kalap! Ja, azért mondom. Ez valahova kell amúgy? Én elviszem magammal. Brum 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 brum. Brum brum brum. Just follow the soothing sound of my voice.
Hú, bazd meg. Körbenézek. Ez mi? Oké. Beúszhatós. Szia. Szia Viktor, Mizu is. Ezt tudom hozta? Follow the soothing sound of my voice. Ez egy elterülős cucc lesz. Aha. Csip, csip, csip. Így meg tudom szerezni? Na. Á, még csak most kezdtük el. Még sehol se tartunk. Just follow the soothing sound of my voice. Ah, várjál. Szerintem itt tudom letölteni. Ho? Kurzor? Ja. Upgrade. Secret permission. Aha. Hogy mi? Hogy... If you're there, pick up. He? Jó, értem. Értem, jó, rájöttem, mindenhol benne van egyes restart. A végén megfordul. If you're there, pick up. Itt is minden okés. Megkaptuk a hozzáférés. End. If you're there, pick up. Ja, mit? Igen. Hey, you made it. I knew you would. No one doubted you for a second, and those who did are now out $20. Not that anyone here at Fazbear Entertainment was wagering if you would survive or not. I mean, how immoral would that be? But seriously, great job. Kösz. Now that you're there, and it would be very difficult for you to turn back, I should probably level with you a little. We're still detecting movement in the building that you're in, and we have a little bit of an idea as to what it might be. Old Murray made some neat stuff over the years, and unfortunately, it seems that one of his most creative inventions may have encountered some homicidal glitches in its programming. Fasza. These things happen, and I'm sure it's nothing to worry about, but you should probably worry about it. He was working on an Most akkor aggódjak, vagy nem? Aha, működő endoskeleton. Any customer karakter, magas vagy alacsony. With the addition of the aforementioned homicidal tendencies, of course. We'll be working on some ideas on how to neutralize this rogue endoskeleton. Igen. But in the meantime, just try to be quiet, careful, and focused on the task at hand. Fasza. Always being mindful of the fact that this entity could potentially be inside any costume or character that you see. Ja, mondja is bármilyen felében ez All alapján. right, take a deep breath and get back in there. Finish the job, and that $25 gift certificate is as good as yours. Right now, you should focus on finding a way to turn the power back on. Oh, Fasza. good. You found the upgrade station for the data diver. You'll need it to reach the different areas in the complex. Na, nice halló. It's very important that you update the data diver whenever you find an access Not station. This is not Mr. Helpful. optional. Now, find Maps. that power room. Over and out. Security office. Van második emelet, no way! Living szerint van warehouse, loading bay, theater, backstage, workshop, admin wing, roof access, showroom, ja, showroomok vannak ott. Persze. Logs. Okay. Ez valami játék. Pont ez. Go to the bed. Miért tököm ez? Ezt a szart, basz meg.
Oké. Szartom meg én. Menjünk innen. Nézzük, inventory. Ezt nem tudom meghúzni. Ja, ez is kell ilyen, de ezt nem is tudom használni egyáltalán. Elő se veszi, de se tudom húzni. És akkor már lehet a... Lici. Nem tudom, hogy most fossak-e, vagy még nincs. Ezt megnyomom, kiderül. Hogy elkapjon a hold, valószínű. Oké. Volt olyan ajtó, ami ezt... Mitja? Erre nem is voltunk meg, ugye? Ez nem használható? Csak elnézek erre. Nem tudom, melyiket oldottuk fel. Nem ezt. Visszább kéne menni. Most meg ezt feloldani. Vagy kinyitni. Ez problémás lesz, hogyha ez ilyen lesz. Oh, really? Ez húzható. Elnézést. Oké. Szívre. Oké. Ja, oda kéne bevezetni, aha. Tudom, srácok, nyugi, hát nem Majd figyelj, amikor segítséget fogok kérni, akkor nem fog megszólalni senki. Még fedezem fel a játékot. Azt már mondják. Az ott nem baj, hogy ott ugye az... Csak nem. Gondolom én. Kiderül. Check. Testing. 1, 2, 3. Hallak. Great news. Yes. Power has been restored Volt to ez the a wing of the building. hang. Overhead paging works. Come on back to the security office for further instructions. Oh, and try and be careful along the way. We are seeing some strange readings in the area. You haven't seen anything unusual yet, have you? Actually, Great. Head back to the security office and I'll give you more instructions on what exactly we need you to retrieve for us. Ó, ez itt az mi ez? A kíváncsiságom, bocsánat, nem arra megyünk, amerre kéne. Arra megyünk, amerre kéne. Ezek a lábnyomok eddig is itt voltak? Ó, van sprintjátékból, oké.
Az lesz a gond, hogy közben menekülök, és majd ezeket a szarokat kell nyitogatni. I Igen. need you in the security office. Mondjad. Well, that was quick. So, let's talk about what you're there to find. Obviously, this possibly murderous endoskeleton has encountered some unfortunate glitches, but that doesn't mean the idea isn't sound or valuable. We think that endoskeleton has a lot of potential, and that's why we want you to retrieve Murray's original schematic for it. And after you find that schematic for us, we can certainly try to maybe find a way to probably save your life from it. If that's not incentive enough to find the schematic, then I don't know what is. You get that schematic, and with some luck, you can deactivate that endoskeleton and collect it for us as well. I can just smell that $25 gift certificate, can't you? You need to reach Murray's executive suite. That's where the schematic most likely is. Your data diver doesn't have Említszalogva valami, executive akkor csak nem permission yet, láttam. so you can't get anywhere near it. Not a problem. We just need to find stations to upgrade your data diver until you can gain access. They're all over the facility. In fact, there's a station up in the warehouse manager's office. You should head there next. But before you go, take a hand crank for the security fence. Looks like you can get one from the inventory tube system. Ja, az inventory-t akartam az előbb is, de That's the akkor big azért nem machine tudtam, in mert the nem volt security áram alatt a office. dolog. Should be active now. Köszi. Tools. Crank. No, give me. Now, what are you waiting for? Keep on trucking. Over and out. Ez hova kellnek? Amúgy. Ide? Nem érek ki a... Find the elevator manager's office. Okay. Arra ismételtem. Erre? Ahol nem hiányzik egy... Ja, köszi. Nem tudom, hol hiányzik. Szóval az fully. Honnan hiányzik? Elmentem el... Valószínűleg nekem. Hopp! Na. Nem történt semmi. Nem vagyok itt. Na, Outlastbe is utáltam ezt a szekrénybe bujkálós benyomságot. Loket, az... Ja, benéz. Nem. Amint elmegy, kimegyek. De hallom, hogy itt... bizergál. Ki kéne menni? Uhi. Hát de most... De vegyek ki, azt elkap.
Ez is eszembe jut. De az anyámat a felhúzható egér, ez... Az nem itt van a felhúzható egér. Oda kéne, hát el fogom menni előtte, azt észreveszi. Hát, nem, nézz hátra. Jó, és most akkor... Egér. És én tudok, hogy itt elmegy. Nyis. Viszlát! Reál neki nincs ilyen túlja. Bejön ez ide? Jó, hát ilyenek mind nincsenek nekem. The fuck? 2. Öt számjegy kell. Oksuzsla. Nem tudom miért ekkora. Oksuzsla, jó itt hagyott. Jó, te fogod. Oh! Itt egy kisgyerekrajz és a mimik. Ötös, kettes, ötös. Az fix. Cranket, collectible-akat. Kettes, ötös az biztos lesz, számokat kell még keressünk. Ez egy egyes szint. Out of air. Azért megpróbálom. Bázd meg, nagyobbak nem is lehetnek ezek. Ide is kell majd egy crank. Ez nem használható. Ezt kell nyitni. Na ez nyugodj vagy. Ez az... újabb... jogosultság. Repair permission.
És ezt... Á, értem. Hát nem tudom, ott azt jelzi, hogy az inventorból ki lehet szedni, szóval gondolom igen. Nem hiszem, hogy ez elfogyna. Gondolom én. Megint sapka. Jéj, ez egy sűn maszk. Fasza. Itt ez miért ilyen? Itt mindig fog rámugrani. Mindjárt nyakamban lesz valami, tuti. Ja, nem köszönöm. És most vagyok a második emeleten, jaj, amit láttunk. Tools? Ja nem, nulla, ja, hogy értem. Á, oké. Tehát, hogy... Akkor találni kéne mi. Mert és akkor melyikhez lett még? Sima ilyen minden sarokban négyzet, vagy ilyen négyzetes sarkos, az kell nekem. És ide kell majd a crank. 2-es 5-ös számom úgy eddig. Hú, bázzeg. Azt akarjam én megtekergetni? Azt engem fog megtekergetni. Faszomat. Tudtam, hogy ki fog ugrani valami. És közben ugratok, okay? Jackie? Te így. Ennyi? Okay. Ott is van ilyen... Oda hogy jutok? Ezek ilyen kollektívlök lennek, csak ezeket el kéne raknod az inventoryba, az lehet? Felestem addig benne. Hát ez a leglaposabb hógömb valaha, amit én láttam. Hát új, nem oda a buzi kollektívlöket el kell rakni. Azt... Jó, hát a sapka az meg lent van valahol az első emeleten. De ez mekkora hülyeség, hogy a kollektívot el kell rakni. Akkor várjunk. Kösz... Olyat lehet, hogy... maszk? Hát többet egyszerűen nem. Mit is akarnék én? Jó, akkor egyrészt. És bassz meg tényleg. Ez bullshit. Ezt kitalálta ki? Nem hiszem, platóznám a játékot, de akkor is ez... A sapka az meg lent lesz valahol. Az is lehet, az biztos. Én már értem a... Okay. És akkor most, ha megnézem, ott van ment ez a két kollektív. Hát ez nagyon jó. És miért tudom kikérni ezeket? Tehát... Most kikértem. Azt mondta, hogy a végén meg össze kell rakni valahol, meg ott volt ilyen szorzó, tehát... Ez több ugyanaz, vagy egy ugyanazon izéból több is van. Vagy ott volt ilyen, hogy szor egy. Tehát, hogy... Egy ilyen, egy olyan. Hedgehog mask. Cserélget. Tehát akkor az hülyeség, az már nem collectible-nek hívnám én. Hogy új tárgy. Tehát nem, hát... Egyszer. Látod? Tehát, hogy nem arra a csillagra gondolom, ami itt van, hanem itt. Hogy
van X stored. Tehát egy olyan van izéba. Ja, nyilván tudom, hogy a csillag az azt jelenti, hogy tárgy, új tárgy, amit beraktam. Akkor esetleg menjek le most a... Nem megyek le, mert ott lent járkál az a szar. Majd biztos a játék folyamán vissza kell menni. Jaj, nem vettem ki abból az inventory gépből. Hát... Ja, kérjem újra ki. Oké. Elnézést. Ilyenkor mi van? De hogy... What the fuck? Adjál már egy újat. Szerintem eltértem a játékot. Megy most. The fuck? Kiszedtem az inventoryból a cranket, azt nem adta be a kezembe. És hát nem vettem ki a gépből. Eljöttem, visszajöttem, nem tudom ki van a gépből, és még ott sincs, tehát még itt sincsen. Hát csak visual bug. Nem, mutató, hogy nulla van. Tools. Látod? Ilyenkor mizu. Bugfinder személyesen. Ismételten. The fuck. Van valami izé. Checkpointos. Hát, hol miért lenne? Nem, és nem innentől kijátszottak róla a játék, és kezdenem kell előről. Miért van ott? És Jackie miért lett zárva? Oké. Hagyj ide csak. Okay. Let's play. Fredbear's Family Dinner. Be yourself. Need a hand. Ez a polipos. Hát ez azért! Kinek van meg a Black Ops Zombies? Konkrétan onnan a busz sofőr új melót kapott. Á, nagyon nyomod. Please select your method of delivery. Do you need a snappy delivery? I will make it snappy. Mail call. Akkor vrum, beindítjuk. Elnézést. Neked is. Nagyon ügyes vagy. És most? Most menekülnem kell? Valószínű. Ez leszakadna, vagy csinálom? Ja, fel kellett néznem, hogy hatásos legyen. Jó, értem. Addig nem szakad le, még nem nézek föl. Ez olyan, mint a gyalogkakukban, amíg nem nézel le, nem esel le. Oké.
De az, hogy a Happy Birthday, akkor miért let's have fun írt? Nem mindegy. Beautiful. És ez valami mik? Már mimik... Ah, más a szeme, más a szeme. Fixen a mimik van benne. Sárga a szeme. Miért van csak alakváltó? De akkor nem mindegyikben ő van, mert bele kell bújjon. Érted? Tehát nem lehet az, hogy egyszerre van az összesben. Hanem... Jackie bebújt most bele. Érted? De gondolom, amikor kinyitottuk azt a game-ot, nem ő volt, mert látod, hogy más a szeme? Mit fogjuk én mindjárt? Éj, jó. Többen is lehet. Hát de ez akkor hülyeség, hát egy endoskeletonról van szó, aki alakot vált. Mérettől és mindentől függetlenül. Hagyjad békére a seggemet! És most? Üdv! Miért kaptam trofit? Igen, jumpscare. Hát ez szerintem az életem egyik legszorabb jumpscare-je volt. De engedd már, hogy meghúzzam. Szia Zita, Miss Bush! Figyelj az úton! Jaj, szia ismét! Surprise! Ott tényleg viszont nem értettem, hogy mit kellene, mert nem volt ott még egy kar, vagy volt ott egy lyuk, vagy valami. De amúgy ez nem az, hogy a lore-ba meg konkrétan elmondta a csávó, aki idehozott minket és telefonáltunk, hogy van egy animatronic, amelyik alakváltó, és vadász. Tehát ez egy endoskeleton. Tehát maga az endoskeleton, ami... Ez jó hangzik itt. Hogy itt van a kar, csak vakon vagyok. Itt majd hozzá. Akartam nézni, még jön. Ó! Oh. Nem el kellett volna jönni. Oké, sok is vele. Akkor újra. De várjál, nem lesz időm arra, hogy igen. Srácok, miért ne segítsetek? Csak szó. Látom, megvan mit kell, jó. Most még meghalok láttam, hogy ott van egy kar, be kell zárni. Aztán tudok húzogatni. Mikor jelent meg? Pár napja. Megint elcsesztem már. Most... Várj, most ő jön. Ja, csak szemben.
tudom pontosan mikor jelent meg. Szerintem 2 hete. Őszinte legyek. Friss. Hát, is kell. Óli. Oxenfree. Csak maximum. Csak ott már rá vannak járt, elhiszem. És 1 óra lett. Ugyanúgy akkor reggel Arnold, 6-ig megy a játék. get up, Arnold. Awesome. Glad to see you made it here without any complications whatsoever. So we did some digging to learn more about that bothersome endoskeleton that keeps relentlessly pursuing you. Oké, sok készítő. From Köszönöm. what we can tell, it was designed to keep Murray's son entertained while Murray worked. It would mimic the actions of those around it. At some point, the endoskeleton was exposed to some sort of violence, the details of which are a little fuzzy. This mimic endoskeleton then copied that violent Ezt behavior. mondom, látod Ella? We Ott came up mondja a with some csávó great megint. ideas on how to protect yourself. Unfortunately, we came up with those Ez egy ideas mimik. before the last technicians were sent in, and they ended up with less than positive results. So it seems that maybe distraction and avoidance are your best tools, as a direct confrontation will likely result in the loss of some limbs. The previous technicians considered it an honor to lose limbs in the service of their company, and I'm sure they would tell you that themselves if they hadn't died from blood loss. We expect you'll succeed where they failed. 1 out of 3 Fazbear employees has confidence in you, so go get them, Tiger. Fasz. I found the location of another upgrade station Na in the várjál. showrooms. Ja! You can get there if És you head back beszakadtunk through ide, the azért auto kerültünk shop. ide, jó, oké. That's the room where you Viszont, enter the building. akkor csak ilyet? Csak ez nincs itt. Check the monitor. I'm És sending hát, you a ami- camera feed. Go there. Over and out. Building. Big Top Show. Akkor föl kell menni. Azt hiszem ezek a showroomok azok ott voltak. De az... itt a gép. És... A showroomok azok fenn vannak. Gondolom oda kéne. Várj, ott még ott volt valami. Ja, semmi, azt hittem. És hát akkor most... A satyka az hol volt? Hol nyitottam azt ki? Azt akkor most el tudom rakni. Visszebb volt? Nem, de nem tudom visszajönni. Szerintem itt volt. Nem, itt volt, hülye vagyok. Csak kalap. Hallottam, hogy többek itt van kint. Hogy ott vagy? Oké. Jó, hallottam. Big Top Showroom. Melyik az a Big Top? Hol a Big Top? Az igen, nem bagos, amúgy az a lényeg. Hát, ez csak fenn lehet. Showroom 3-ban voltunk.
Mert itt is volt egy ilyen kis ajándék, nem vettem észre. Vissza kéne vigyem, mi? Nem, itt is volt egy ilyen cucc, vagy nem? Ja, fent volt az emeleten. Tehát 2-es 5-ös számot láttunk csak. Workshop? Itt is van ilyen. Okay. Elnézést. Ez egy 9-es, azt gondolom ez direkt be egy 9-es. 2-5-9. És a 2 számjegy kéne. Az 1-es azt szerintem csak a szintegyelő, tehát azt kizárnám. 5-ös, 2-es láttunk, 9-es is ott volt. Hat. Kettő, 5, 9, 6, meg még egy valahol. Hogy az egyesre próbálkozom? Nem hiszem. Most az itt el. Ott is van egy ajándék. Ott nem tudok. Itt van még egy 9. De 2 9-es. Akkor lehet, hogy ez, nem, az ugyanazon 9-es, csak hogy visszább kicsit, mindjárt megnézem. Visszám. A 6-os az itt volt. 2, 5, 9, 6. Itt a 6-os. És ugyanitt kéne legyen még egy szám. Vagy még visszább. Négy. Oké. 2, 5, 9, 6, 4. És, vagy ezeknek a kombinációja. Tehát ezek kombinációk valamelyike. Jaj, de jó lesz. Nem egyes, te. Sem tudom nullázni mi. Jó. Nem, nincs 2, mennyi számjegy van? Öt, 4 volt, ugye? Jó,
Azon fel kéne írni, amiket már próbáltam. De ez most így csak úgy? Vagy megnézted? És a sorrend. Hát akkor nézzük azt, hogy ez a legelső, ugye? Ez a legelső szám. Tehát, hogyha így nézzük. Tehát itt a 4-es. Utána, amit meglátsz, itt szemben veled 2-es. 6-os. 4-es, 2-es, 6-os. Próbálok valamit. Aztán, hogy 5-ös és 9-es. Vagy lehet, hogy semmit sem jelent. Visszafele. Úgy kell ide bejutnom nekem? De mondjuk másban nem tudok menni. Bázzeg. Most ezt visszapróbálni ezt az eset, bázd meg. És mi van, ha nem is a 9-es a számunk? Mert minden más táblán van. Ja, akkor meg miért lenne ez itt így? Mert 2-9-es van valóban. Remélem én is csak egy kollektívből jön. Én végül is tudok föntre is menni. Meg a faszt. Nem tudok föntre menni. Ide meg nem férek oda. Tehát nem férek ide. Pedig azt nyithatnám. Hát máshol nagyon nem tudok menni. Hát, azt kéne megfejtenem. Gondolom én. Egy sorrendet is adom, minden elindulhatnánk, hogy... Búvasod. Meg vagyok, köszi szépen Zita. Végre péntek. Holnap Gópest. Itt el fog telni a nap. Aztán szerintem holnap csak este lesz stream. Inventory még gondolom semmi nincs. Még miért kértem ki? Semmi értelme, hogy szerintem kikérem. Igaz, hogy meg lehetne nézni az itemeket, mert nem lehet. De nem lehet így forgatni, vagy bármi. Az egy 1-es. Nem 9-es a számunk, hanem 1-es, boys.
Csak jó, hogy se jobb, fázzeg. Igen, tudom el, köszönöm. Mert lehet... Itt igazából nem is tud... Mindegy, nem, hagyjuk. Az utóbbi, nem tudom, streamnek a 2/3 nem nézte szerintem. Vagy szimplán egy nevekes van. 2. Tudom, hogy nincs 9-es, nem is raktam bele 9-est. Előbb, igen. Most van értelme a sorrendnek? 4-es. 2-es, ha jobbra elnézek, 6-os. Szembe jön veled az 5-ös, majd az 1-es. Nem. Akár. Tényleg kíváncsi vagy. De, miért a 8-as? Felesztream a gombanyomkodásból fog állni. Jó, nyom meg a 2-es még egyszer, sok eszed. Ki akarsz szegni? Na mondjad. Biztos van valami sorrendje, mi? Amire rá kellett volna jöjjek. Csak vezess rá, de mondd el. Közvetést Warrior, hello Mizu is. Biztonsági kamerák, tévéid. Mi van? De ezt is ki lehet nyitni, nem? Azt mondtad csáv, hogy nézzünk biztonsági kamerák tévéid. I know that. Ezt mondtad csáv, hogy nézd. 6. 2. Számok ugyanazok eddig. Innen jövünk rá a sorrendre. Csak mikor tudja, mikor kezd? 9. Mi van? 6, 2, 9. 4.
Ó, és akkor várjál, más az eleje, akkor 4 az utolsó. 6-os előtt van más. Itt nincsen szám. Nem lehet a kettes benne kétszer. 2-es az eleje. 2... 6. De ez is 2-es. Kettő, 6, 2, 9, 4. Ez bullshit. Igen, én basztam el amúgy, jogos, mert mondta ott a csávó, hogy nézem a tévét, de... Engedj be. Oké, köszi a helpet. Igen, ahol tényleg csak én nem figyeltem vagy hát figyeltem a játékra, mert tudtam, hogy mondta, csak... Ez a kivitelezés nekem annyira nem tetszett. Jó. Jó. Oda nem jutok be. Azt meg fel lehet venni. Főzézita. A számok megegyeztek, tehát a számokat azokat láttuk. Hol volt? Ez nem collectible-nek számít, ugye? Nagyon remélem, hogy nem egy collectible. Ezzel kezdhetünk valamit. Mikor végképp semmi értelme. Hát... Hol van már? Na. Jó. Mivel máshol nem tudom vinni. Visszavisszük. Egyébként túl, oké, mindenképp kelni fog. És viszont... Egész Twitch-et megy, amit mire gondolsz? Ja, hogy ez idehoz. Okay. Meg itt akkor már más nincs jelenleg nekem? Én nem látok itt bármi mást. Respawnolt.
akkor berakom, most 2 lesz? Fixen. Yep. 2 van. És valahogy ki kéne nyissuk. Tehát hozzáférés kéne a teremhez. Ilyen kellett föntre? Jó. De akkor lehet, hogy tényleg az a kazi nekünk nem kellett volna, csak meg lehetett szerezni. Ja. És tudunk erre menni? Nem igazán. Itt fog megcseszni engem most? Nem tudok hova menni. Gyere rám, jumpscare. A death-defying dive! Hit it, Mr. Rocktopus! Rocktopus. Szerintem most fog kinyílni a végén a cucc jobb esetben. A new world awaits, now it's time to explore. Step right up, don't be scared. It's time. Jó, yes. Open the door. És kerülöm, hogy felmenjünk. Vázzak. Jó. And that is my patented Demotronic welcome show. Amazing, if I do say so myself. Vissza tudok venni fel? Please Jó, continue elrakjuk. to lobby and take a seat. One of our sales reps will be along shortly. Don't Elrakjuk. forget that everything you've seen and will see is available for purchase or lease. A hülyeség szerintem így kollektívot elrakni, de rendben. És itt nem volt olyan? Aj, vissza kell menni a faszhoz. Ja. Vagy nem tudom az ajtón keresztül ott mi vár, vagy van átvezető, vagy bármi. Itt visszahozom azt csak. Megvárom mielőtt, nem tudom tényleg milyen bugok lennek a játékban. Na nézzük. Na most a fej kinyílt közben az izé. Na mindegy, legalább felszedték ott a kis kollektívot. Más valami? Polipurat vissza ki tudom húzni. Nem. Visszafele nem. Nem megy. Na nézzük. Blip. Igen. Most ez töltés, vagy... Ó. Fasza.
És nem is beszélnek, hanem la. The Hedgehog. Itt még körbenézek, nem tudom merre vezet az ajtó. Ott van egy izé. Is. Hello? Miss Helpful? Error. Mrs. Helpful? This elevator is out of service. Thank you for your patience. Welcome. Enjoy a short ride on this reliably safe elevator to access the MCM showrooms. Nem tudom kiszedni. Szölörgök. Ne? Ó, bazd. Hát itt mennyi irányba lehet menni? Mi van, ha én ennek neki megyek? Zavarlak téged itt a takar... Nem. Van egy kollektívből. Üdv. Nem tudom merre menjek hirtelennyébe. Több irányos van. Ó. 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 És tényleg nem tudod, hogy melyik az, mert ugye bármelyik vele bújhat. Üdv, hello? Nem vagyok itt. Dim. Azt nem tudom kinyitni, ugye? Gyerem nincs. Van Csali. Szevasz Zsula. Gitártárs melók, szépen itt voltál. El is tudok jönni. Azt nem úgy akartam. Most felém jön? Most már fix. Átbújt egy másikba. Még az komoly. De bármikor átmehet a másikba.
Hú, bazd meg, te hülye. Oké, oké, hello. Köztépen itt voltál, hello, hello. Akkor csak erre kell menni, mert fölfele én nem láttam semmit. Akkor erre. Ó! Oh. Azt a fejet ki kell valahogy szedni. Oké. Okay. Ez olyan könnyű, mint én gondoltam. Oh! Attention! Elevator maintenance is required. Refer to the repair cassette for instructions. The repair cassette is conveniently located on the second floor balcony. Yeah. Please enter the following code to retrieve the repair cassette. Na, nálam van. 158. 0158. Meg milyen balkonin? Hülye vagyok, nem itt van a térkép. A robot takarítósok az is megvan, és azt sem tudjuk behelyezni, tehát nem tudom mire megyünk azzal, hogyha meg lesz. A másik közé. Oké, tehát az ajtónak jelenség. Akkor csak ott kell mégiscsak valamit. Bazd meg a kurva. Az ijesztő volt most, hogy csak is. Nem azt mondtad, hogy ilyen gyorsan szalad. Megint hozzáváltozol? Melyik az? Most sűnbe van? Még bármikor bármelyikbe lehet, bazd meg. Tudja, tudni fogja mi. És itt kéne, itt van valami, amit én nem látok.
fönt az nem olyan, mit nyitni tudok. És ezt se tudom nyitni. 0158. Mi volt a kód, amit mondott Mrs. Helpful? Jó, kapjál. Ugye megkérdezem tőle megint, de azt hiszem az volt. Ott láttam a falon most már ilyen számos kiírásos genyót. Attention! Elevator maintenance is required. Refer to the repair cassette for instructions. The repair cassette is conveniently located on the second floor balcony. Please enter the following code to retrieve the repair cassette. 0158. 0158, ja. Ott van lent, jó. Tudok, hogy közben fölveszek csalit? Nem. Üdv, hello. Viszlát. Viszlát. Repair cassette, repair cassette, igen. És ezt... Ja. Hello, employee. If you're listening to this Yeah. tape, the elevator has once again stopped working. Hopefully, anyone trapped inside is able to climb out between floors. If not, tell them not to worry and to lie flat on their backs and grab the side walls until repairs are finished. Please follow these simple instructions to reset the elevator. Jó. First, open the Repair-matic box. Oh, Gondolom, it may already be ez open, megtörtént. but if it isn't, then do that. Next, turn the power off. Power off. Once the elevator is off, remove any obstructions from the exposed machinery. Okay. It would also be a good time to ask the passengers if they have any messages for their loved ones. Just Ja. when the machinery is clear of debris, rotate the hand crank clockwise to raise the elevator. Push the green button to open the hatch. You are now safe to get under the elevator. Jó. Oh, there's a note here. If the elevator is out of alignment, adjust the thing that balances it. That's what it says. Oops, hold up. I almost forgot. Make sure the emergency brake is on before attempting any repair. Emergency brake. Az a kar lenne? Ami ott van benne? On. To realign the elevator, use the sliders to rebalance the load weight alignment, doohickey. Gondolom sorba kéne megnyomkodni. And please, bear in mind, if anything does go wrong, we want you to know that it's not your fault. Oké, nem az egyessel kell kezdeni, nem tudom miért, nem? Oké. Oké. You are now safe to get under the elevator. Na. To realign the elevator, use the sliders to rebalance the load weight alignment. Így kéne, hogy...
And please, bear in mind, if anything does go wrong, we want you to know that it's not your fault. It's another one of Oké, life's Zita. speed bumps. Don't let it bring you down and think of it as a learning experience. We love you. Követőjét majd hozzá? Túlment, persze. És most jöhet a sorrendbe? Great. Now that Vigyék I ki. assume you are done with the alignment, use the diagnosis and repair function. Igen. Input the following code using the button. Oké. 2, 2-es. 4, 2-es, 4-es. 1, 2, 4, 1. 3, 3. Kettő. 4. 1. És 3-as. Now, disengage the emergency brake and back out carefully. Rakott meg egy sima. Jó, az teljesen. Jobbítva majd hozzá. Vagy jobbítva, ha már eszed. Oké, open hedge. Close hedge, bocsánat. Tudom, ugyanúgy visz. Ez emergency brake-et kéne? Close the hatch. Aha. Jó. Close the hedge. Reset the crank. Reset the crank. Turn on the power and you are done. Ah! Let's go! Most már lift szerelők is vagyunk. Egy lyuk, szia lyuk. De itt ez az, ahol takarott a kis robotocska? Nézd más. A túloldalán vagyunk. Collectible. Chicas Party World. Chica Party világa. Nagyon jó. Új világa. Ez Spring Trap akar lenni, vagy mikor még ilyenkor a sztoriból benne se volt, gondolom még nem. Mert ugye a sztori ügyileg ez a legeleje az egésznek. Azt tudom, hogy az egészet egy collectible-ért csináltuk. Amúgy. Tehát, hogy... Pikta sorom. No way. Tényleg csak ennyi. Egy rohadt collectible-t szereztünk meg. Én azt a sztoriban haladunk, bro. Mondd, hogy van itt más is. Nincs. De mondjuk várja. Mivel amúgy... nem tudom. Meghalt valaki, mert sokkal légy. Lehet, hogy ez egy kis jövőbeli utalás, vagy nem tudom. Tényleg nem tudom. Oké. Tehát akkor, és most így mi a terv? Ez egy collectible volt.
Ajaj. Vagy ezt a klínós izét, azt... Nem tudjuk itt. Kérdés, hogy hogyan tovább? Azt nem erre kell vetíteni. Most jönk szerintem oda, ahova kell. Akkor az egész, az hülyeség, hogy bazdmeg azt az egész kis liftes izét egy lovat kollektíbüler csináltuk. Mr. Helpful, hello. Rögtön menjünk oda, hogyha már van ilyenünk. Please be aware of potential power spikes. In case of an outage, use the conduit in the big top showroom entrance to reset the system. First aid. Excuse me, can I borrow your voice for a project? What for? I don't even know you. I'm brand new here. Let's start again. I'm Fiona, and you are? Edwin Murray. Fionak a hangját hallottuk a liftesnél. But that doesn't matter. I heard you were a puppeteer, and I wanted to record your voice. Oh, well, yes, I used to be. Oh, that's great. Do you mind if I record you for a test? So, you want to record me with that? What is it? It's a new type of audio cassette recorder. I've never seen one like that before. I made it. It's part of this new system I'm working on. Just speak into the microphone and it'll be sent to me like a work memo. The message will be recorded on a tape drive so that I can listen to it when I get back to my desk on the other side of the building. Oh, that's incredible. What do you call it? Oh, I don't know. I haven't thought of a name yet. Well, how would you describe it in one word? I guess I would have to say helpful. Yeah, at its core it is helpful. That's a great name. Ó, tehát ők lennének Mr. és Mrs. Helpfulnak a hangjai? Gondolom én. Nem akarom Excuse me, okay. Can I borrow your voice for a project? What for? I don't even know you. I'm brand new here. Let's start again. I'm Fiona, and you are? Edwin Murray. This is my dad's place. But that doesn't matter. I heard you were a puppeteer, and I wanted to record your voice. Oh, well, yes, I used to be. Oh, that's great. Do you mind if I... Mi a fa... De meg sem húztam a kart! Meg ott volt még ott az a... Ez a hely, ahol... Ezzel mit nyitok? Ide másik helyre megyek át, no, nem akarok még. Nem akarom még ezt. Szia ajándék.
Jön csak vissza. De ja, tehát így tölti be az adott pályarészt. Végül is. Oké. Azért tölt egy picit többet. Hát akkor esnek ezt csak ki, mert showroomot ír. Jöjjön. Ez randomizált? Lol. Ezt töltik automatikusan. Tudok, hogy ezt lejjebb mozdogatom? De haló? Na, ez alapvetően töltődik. Ez azért ízés. Ezt tudom úgy forgatni. Na. De már bro, hát... Időre megy. Az elején nem is ment időre. Az előzőnél. De most már látom, hogy hogyan akarja a játék. Azt hiszem. Jep. Elvetek így most már jó. Mehet. Mit? Experience the latest in Carnival and Midway game technologies. Test your skills, test your luck, win a prize, or make a buck. If you'd like to license that jingle, inquire within for rates. Ezt kéred? Tickets, please. Parancsolj. Tickets, please. Welcome to the Big Top Showroom. Your entry ticket includes one free spin on the prize wheel. Tehát arra az ajtóhoz mire vezethet az, hogyha ez itt, ez? Games of chance are my favorite. You there. Igen? Step right up and test your skill. Jó. Ready, set, fire away. Mondjuk ez kontin... See our catalog for all options and prices. I assume you... I lack hidden miss sensors. Aim assist nélkül amúgy elárom nincs aim assist a játékban. Valószínűleg nem is szükséges. Ez ilyen kis... rész. See our catalog for all options and prices. You're doing great. Tudom, így spam. El se engedem. You're doing great. We have a winner. Mit nyertem? You win a free spin on the prize wheel. Csak kapsz a trofit. Let us spend our money on that game. Tickets, please. Igen. Igen. I enjoy buying my... Jó.
Hát ne írja bábúhoz, mert akkor megpasszna. Világos. Négy. Nincs Wowie. 4-1. 4-es 1-es, az biztos van. Ott is lát valami. 7-es. 4-1-7. Meg ott 2. 4-1-7-2. Hova kell a szám? Bye, bye, bye. Ne? I want Hova kellnek a számok? Remélem a számok nem randomizáltak, mint a minigame. De csak nem. Én belőle van lehet tudni. Ezt lehet arra használni, hogy... Nem fognak ettől beszélni. Ezt nem számok ugyanazok. Viszont ez forog is. Let us spend our money on that? Tickets, please. Kus! De honnan vettél észre, pánce? Ötször le fog állni a szívem. De. Valószínűleg a fény is számít, de közben ne is menjek nekik. Van egy 3-as. 3, 5, 2, az előbb meg 1-es, 4-es. Na várjunk, írjuk csak a számokat. 3, 5, 2. 5-ös, 2-es biztos látom. Nem, tényleg nem randomizál. Games of chance are my favorite. 8-as, 3, 5, 2, 8. Lehet, hogy a számok is randomizáltak valamennyire. Ja, ott van egy 7-es is. 7-est még nem írtam fel. Ringa-ringa-ring. Ringa-ringa-ring. Nem láttam, hogy hol az arc ennek a szarnak. Ja, a fény az jön. Okay. Egyes, az egyes a korona. 1-es, 6-os, még számok, 1-es, 6-os. 3, 5, 2, 8, 7, 1, 6, nem tudom mik ezek a számok. Meg hogy merre kéne menjek. Vannak még minigémek, az fix. Szevasz. Ki kéne futni a picsába? Biztos, hogy nem. Nincs ticket. Na? Meg szerintem sem értem ezt még egyszer megcsinálom, ugye? De meg közeledik. Akkor meghalok. Gondolom elér idáig, nem?
Mi a fasz? Ez így mi volt most? Ez nagyon nem ért. Ez mi volt? Hát összerántott a tököm is. Tehát... Mit kezdjek? De tényleg? Egyes a koronás. Nekem egy koronásnak. This is so fun that I'm coming back tomorrow with more money. This is so fun that I am coming back tomorrow with more. Let us spend our money on that game. Tudom triggerelni, miért addig nem ér I el. want the grand prize. Let us spend our money on that game. Lehet triggerelni, nagyon jó. Reméltek, hát készítjük a dolgot. These games are amazing. Hát remélem, amit kéne. Ez szerintem kimegyek, az se jó. Bent kéne maradni valószínűleg. És alkotni valamit, de hogy mit? Vagy van nullásunk is. Azt jelenti, hogy sorba neki kell menni ezeknek. I want the grand prize. Nem. Elnézést. Pakolgatod a bábukat. Jó. Jelbők, és akkor megint kapok egy random jumpscare-t. Tudsz, ha rajta bábul lábán. Á, random jumpscare lesz ebben megint. Hát meg kell nézni, hogy hogyan tovább, mert tényleg most meg vagyok lőve. Mit akar a játék. És fölfele tudnék valahol menni, ott láttam fönn táblát is. De fölfele nem tudok sehol sem menni, szerintem. Nem, kösz. Számítottam. Ez bullshit, tehát kijövök és akkor csak úgy elkap. I want the. I am having so much fun. So many prizes. Meg vagyok lőve. Valahol itt a játékok mögé lehet menni. De most merre van a... Erre van az arc. Nem mindenhol lehet mögé menni. Meg vagyok lőve, meg kifele tényleg nem.
kéne lőni sorba, azt is hülyeségnek tartom. Főleg olyan szar hitbox van, meg láthatatlan fal belakad. Még így be se jeleznek. Mert ott látjátok, ott fönt van ilyen gombnyomkodós számos genyó. Csukoljatok oda föl. Mert először itt nem látok rá. Vagy logikus valamit. Vagy tényleg ott a gombot lövöm meg ezzel, vagy nem tudom. Hát itt. Nem. Akkor mit csináljuk, de őszintén? Most elfogadok helpet, hogyha valaki tud valamit. Most elfogadom a segítséget. Ide meg be se lehet bújni oda. Itt észrevesz. Erre ki tudok jönni, de itt meghalok. Tehát itt ez fix halál. Tehát ez teljesen hülyeség. Hát fölfele ott látok dolgokat, de... Számomra van bármi jelentőség amúgy. Which game will I play first? To Gods, please. Még erre gondoltam volna, de nem. Konkrétan nem lehet itt átjutni. Még ezt tűnik logikusnak itt nekem. De még ez se.
Semmi nincs semmi értelme annak, hogy körbe megyek amúgy. Abszolút semmi. Nem értem. Lehet, hogy tök egyértelmű, csak nekem nem esik le. Várjál. Ott volt egy kis rés, ott arra szerintem meg lehet, hogy nem voltam. Ott mint egy kicsi ilyen kapu lett volna. Nem egy ilyen nagy... Csak akkor vak vagyok végig. Tehát, hogy szembe ott velem. Még az lehetett be se... De azt szerintem oda be lehet menni. Akkor az végig ott volt, csak én nem látom? Nem láttam, szerintem vakon vagyok. Tehát ott én arról beszélek. Nem, az se bemehető. Nem. Na-á. So many prizes. Tickets, please. Mi van, ha nullásnak megyek? Nullás is hogy találom el esetben. Visszafele nem is tudok menni, mert erre kering a cucc. Amúgy. Let us spend our money. Itt meg nem ér el. I could stay here forever. Nem értem. I want to pay money to play these games. Én erre tudom gondolni egyedül, de tényleg. Jó. És tudom. Jó, legyen az, hogy most itt akkor ennyi. Mert csak szarakodok, és Köbiszti Imre, ha ezt folytatom, utána fogok nézni, hogy tényleg, hogy mit, mert lehet, hogy tényleg egyértelmű, csak én nem látom át. És akkor a mentés az hol van itt? Ja, oké, már megijedtem az elejétől. De nem. De gondolom ugyanott a izé. Ó, volt egy checkpoint. Ja. Mindentől vagyunk. I enjoy time. Oké. Nem tudom, fingom sincs. De hogyha megnézem és tök egyszerűen rosszul leszek szerintem. Na jó van, srácok, lányok. Akkor mára ennyi. És akkor majd holnap délután, nem, holnap este találkozunk. Legyen úgy. Mert holnap nem leszek itthon. És köszönöm, az este az úgy jó lesz. Na jó van, köszönöm szépen, itt voltak, és akkor majd holnap tali. Hello, hello!